Tudtam, hogy szeretem a számítógépeket, ezért elmentem informatikusnak. Geográfus vagyok. Nem volt gyerekkori álmom. Van például egy ilyen mindmap-em, akkor a mindmap-ben csinálok egy értekezleti sablon, kinyitom az értekezletet, és tudom, hogy milyen 10 dolgon kell végigmenni. Például az életlista, és az életlista is nekem egy mindmap-ben van. Próbáltam nekiállni egy-egy dolognak, de minden elhalt. Azért elhalt el, mert nem volt mögötte tudatosság. Egyre több ötlet, elképzelés jött különböző könyvekből, szemináriumokból. Az egyik a szerepekkel kapcsolatban, a másik a célokkal, az életcélokkal, a harmadik az időgazdálkodással. Vagyok férj is, vagyok egy családnak is a része, sportembernek is érzem magam, van munkám, van hobbi. A szerepeik közötti egyensúlynak a problémája van. Ez egy nagy tragédia a világon. Mindenki ezzel szenved. Azt gondolna az ember, hogy ezek között vagy kapcsolat van. Nem, hanem hogy hogyan lehet ezek közé a szerepek közé ést tenni. Hogy igen, én jó apuka vagyok, emellett pedig egy sikeres céget tudok felépíteni, le tudok futni egy maratont. Hogyha szervezem az időmet, akkor én tudok beszélgetni tartalmasan a feleségemmel, tudunk tervezni előre. Ha pihenek, akkor meg tudok aktívan pihenni. Hihetetlen értékes dolgokat lehet véghez vinni. Én nem a személyes hatékonyság a lényeg, hanem szerintem a tudatosság. Az, hogy valaminek nekiállsz, akkor döntsd el, hogy neki akarsz állni, vagy nem akarsz nekiállni. Te döntsél. Minden egyes dolog, amit csinálsz, az úgy csináld, hogy azt te tudjad irányítani. Az, hogy az idődet hogyan töltöd el. Gondold át. A 4 dolog egy éves tervezés, egy negyedéves tervezés, egy heti tervezés és egy napi tervezés. Tervezés. Nem tervezés, csak átnézem azt, hogy mit fogok aznap csinálni. Tudunk lazák lenni, csak néhány referencia fix pont legyen az életünkben, amivel kevésbé leszünk stresszesek, rugalmasak tudunk lenni, sikereket tudunk elérni, boldogak tudunk lenni, és tudatosan tudunk élni. Ez nem kötöttség, ez maga a szabadság, hogy kijelölöd magadnak az irányt, ami felé mész, és te mész afele, és te jelölöd ki. Itt van ez a papír, mit kell ráírni, priorizálni kell, mit kell csinálni, mi a folyamat, mit kell megcsinálni. Kapj egy olyan struktúrát, hogy ne az elméletből induljunk ki, hanem olyan gyorsan használható kis eszközök, amik segítenek, megmozgatnak, olyan kérdéseket tesznek fel, amiket nem mersz magadnak feltenni. Úgy írtam, hogy már elfáradt a kezem, már esett ki a toll, de csak nyomtam lefelé, hogy még ezt is. Ez komfortzónán kívüli. Nem szoktál ehhez a dologhoz. Rossz érzés az elején, kényelmetlen, ciki leírni dolgokat. Csináld meg, fejleszd tovább, formáld a saját képeddel. Hetente megnézem, a jövő héten mit fogok csinálni. Csak hogy ezek a hetek már valamennyire a negyedévhez is kapcsolódnak. Akik érzik, hogy valamire szükség van, valamit össze szeretnének rakni, mert kezdenek szétesni a szerepeikben. Nekik tud ez megoldás lenni. Attól, hogy mi az életed listája, eljutsz addig, hogy holnap a feladatodat hova írod fel a szervező naptáradba. Lesz olyan dolog, amiben erős leszel, lesz olyan, amiben gyenge leszel. Negyedévre, vagy évről évre ezt előveszed, ez bővülni fog. Meg fog érni ez benned. Ez rólad szól. Kihozzuk belőled a potenciált, kirángatjuk, kitépjük belőled.